Electrolux új mosószárítógépe egy 7 kg mosási kapacitással rendelkező készülék, emellett 5 kg tud egy időben megszárítani a készülék, és 1600-as a maximális centrifuga fordulatszáma. Programkapcsolóval tudjuk ugye áram alá helyezni a készüléket, van neki egy nagyméretű grafikus kijelzője, a mosóprogramhoz tartozó hőmérsékleti értéket, centrifuga fordulatszámot, illetve a programhoz tartozó mosási fázisokat és egyéb opciókat jelenít meg, illetve itt tudjuk nyomon követni a mosás idejét, és működés közben a mosóprogram végéig a hátralévő időt is. Kiválasztott programnál mindig az optimális hőmérsékletet, illetve centrifuga értéket ajánlja a készülék az adott ruhaanyaghoz képest, de ezt természetesen felül tudjuk bírálni, és manuálisan a kijelző alatt lévő nyomógomb többszöri benyomásával tudjuk ezeket az értékeket változtatni. Felsősorban jeleníti meg azt vízszintesen egymás mellett, hogy az adott programhoz milyen mosási fázisok tartoznak, tehát itt jelen esetben ugye főmosás, öblítés és centrifuga, de programtól függően ki lehet egészíteni ugye előmosással, vagy plusz öblítéssel tetszőlegesen. A plusz-minusz nyomógomb benyomásával ennél a készüléknél 8 lépcsőben tudjuk a ruha szennyezettségi fokának megfelelően a mosás idejét változtatni, akár nagyjából a felére is képes lecsökkenteni a mosás idejét, hogyha kevésbé szennyezett ruhát helyezünk be. Mikor kiválasztottuk a programot és beállítottuk a használni kívánt opciókat, akkor egyszerűen a zöld lámpával jelzett kis nyomógomb benyomásával tudjuk magát a mosást indítani. A programszám tekintetében széles a választék, a hagyományos pamut, gyapjú, illetve selyemprogramok mellett ugye a kevertszálas, műszálas programok is még ide tartoznak, emellett megjelenik a kézimosás helyettesítő program, benne van egy kímélő program, mosóprogram ugye alacsonyabb vízhőmérsékleten, illetve hát ugye a szárítási funkciók. Szárítási funkciók tekintetében a kijelzőn megjelenik 3 lehetőség, attól függően, hogy milyen szárazságot szeretnénk elérni. Ő egy vasalás száraz, amikor a szárítóprogram végén minimális nyírkosság marad a ruhából, hiszen kivesszük és rögtön vasaljuk a benne lévő ruhaanyagot. Van a szekrény száraz, amikor is ugye szárazon vesszük ki, de le is hűti a program végére a ruhát, illetve van a extra száraz, amikor a szárítóprogram végén melegen vesszük ki a ruhát, kényelmesen fel tudjuk venni, egy nagyon kellemes érzetet biztosít. Azon kívül a készülék rendelkezik egy automata programmal, itt automatikusan megszárítja a betett töltetnek megfelelően időben hozzáigazítva a ruha mennyiséget. És a készülék rendelkezik 3 gyűrődésmentesítő programmal, itt a száraz, tiszta ruhát, ami gyűrött, ruhaanyagnak megfelelően pamut, műszálas, kevertszálas anyagokat tudunk szárítani benne. Ruhaanyagától függően a szárítási idő természetesen változik, 30 perc, 20 perc, illetve 25 perc lehet. A készülék súlyautomatikás, tehát a betett ruha mennyiségéhez fogja igazítani mosás során a vízmennyiséget, teljesen arányosan, így nagyon takarékos a készülék. A mosószeradagoló tartály a készülék bal felső sarkában helyezkedik el. 3 fak található benne, bal szélsőbe kell tennünk a mosóport, hogyha előmosás is tartozik a programhoz, középsőben a főmosáshoz, és a jobb szélsőbe pedig a öblítőszert kell elhelyeznünk. És ami ugye az Electroluxoknak egyik főbb jellemzője, hogy rendkívül nagyméretű betöltőnyílással rendelkezik, így a nagyobb ruha darabokat is, plédet, vagy tűrőközőket is könnyen el tudjuk helyezni a készülékben.